Mutassátok meg a kamerának és a nézőknek. 3, 1, 2, 4. Megtört az állam. A rendőrfőnök és egy pszichológus behívatja a balhés rendőrpárost, miután azok akciója nyomán a város egész főterét újjá kellett építeni. Hello. Kérem... Foglaljanak helyet! Oké. Kérem, Ha tudnak. még nem fejeztem be. Igaz, igaz. Parancsoljon, kérem, egy szék. Önnek is adok egyet. Kösz. Kicsit távolabb üljenek egymástól. Oké. Kérem, hallották, amit mondtam? Mit is mondott? Üljenek távolabb, kicsit egymástól. Ja, bocsánat, persze. Oké. Hülyének nézik? Miért? Mi történt önökkel éjjel? Nem emlékeznek. Ittunk. Nem is kevesebb. És aztán? Piros kis bögyös. Most engem PC-zett ki? Én magát kipécézni. Rólam beszélt az előbb? Miért? Magát zavarná? Dumálunk? Chicagói főtér. Azt hittem Battai. Azt sem tudják, hol... Nem. Van Batta. Mondom, sokat ittunk. Miért nem néz rám? Mert félek magától. Hülye. Maguk most is ittak? Oké. Mi mindig iszunk. Fegyvert használtak? Csak ha iszunk. Maguk részegen mire képesek? Mi részegen bármire. Igen. Most mi jár az eszükben? Maga.